Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Fény, ami minden úton jár. A valóság, ahogy Feynman látta. Miért furcsa a fény? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a fény legmélyebb titkairól fogunk beszélni. Arról, hogy miért viselkedik néha hullámként, máskor meg részecskeként. És hogyan lehetséges, hogy a mindennap látott tükröződések és szivárványok mögött egy rejtélyes, látszólag kaotikus kvantumvilág rejtőzik. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélnessünk róla a komment szekcióban. Első ránézésre a fény pofon egyszerű. Megnyomod a villanykapcsolót, és világos lesz. Ha tükröt tartasz a napfény felé, visszaverődik. A pohár vízbe mártasz egy kanalat, megtörik. Csupa ismerős jelenség. Csak hogyha elkezdjük igazán alaposan megvizsgálni, hogy pontosan mi történik, amikor a fény visszaverődik, megtörik, vagy épp elnyelődik, akkor valami egészen különösbe botlunk. Valami olyanba, ami úgy tűnik, mintha nem lenne hajlandó betartani a józanész szabályait. A fény furcsaságai valójában nem most terültek ki. Már a 19. században is vita dúlt arról, hogy a fény hullám-e vagy részecske. Newton még ragaszkodott ahhoz, hogy apró, egyenes vonalban mozgó részecskékből áll, úgynevezett korpuszkulákból. De aztán jött Huygens és azt mondta, ugyan már ez inkább hullám, nézd csak meg az interferenciát meg a diffrakciót. És mindkettőnek igaza volt, vagyis inkább egyiküknek sem teljesen. Mert a fény valahogy mindkettő egyszerre, és egyik sem igazán. De álljunk meg egy pillanatra. Mit jelent az, hogy a fény furcsán viselkedik? Olyan dolgokat csinál, amelyek ellentmondanak a klasszikus logikának. Például, ha egy fénysugár visszaverődik egy tükörről, akkor az iskolai tananyag szerint a beesési szög egyenlő a visszaverődési szöggel. Oké, de ha ezt nagyon pontosan meg akarjuk magyarázni, kvantumszinten, fotonokra lebontva, akkor már nem lehet elintézni egy egyszerű vonalzóval. Feynman szerint, és ez a kulcs az egészhez, a fény egy olyan játékot játszik, amelyben minden lehetséges utat végigpróbál. Még a teljesen értelmetlen, teljesen görbe, sőt a teljesen lehetetlen utakat is. Mert a kvantumelmélet, különösen a kvantumelektrodinamika nem azt mondja meg, hogy egy foton merre megy, hanem azt, hogy mekkora az esélye, hogy egy bizonyos úton fog haladni. És itt jön be az a bizonyos nyilacskás logika, amit Feynman zseniálisan kitalált. Képzeljük el, hogy minden egyes lehetséges útvonalhoz tartozik egy kis óramutató, egy nyilacska, amely egy bizonyos irányba mutat, és egy bizonyos hosszúságú. Ezeket az irányokat és hosszakat úgy kell összeadni, mint vektorokat. És ha sok ilyen nyilacska összege kioltja egymást, akkor kicsi az esély, hogy azon az úton megy a foton. Ha viszont a nyilak többé-kevésbé ugyanabba az irányba mutatnak, akkor megnő az esély. A fény tehát nem eldönti, hogy merre megy, hanem minden út esélyét mérlegeli, és végül a leghatékonyabb minta alakul ki. A klasszikus útvonal csak a legvalószínűbb eredmény, nem pedig az egyetlen lehetőség. Ez azért elég durva, nem? Mert azt jelenti, hogy amikor egy foton elindul A pontból B pontba, akkor kvázi megfontolja az összes lehetséges útvonalat, és az interferencia minták alapján úgy dönt, hogy melyik úton van a legnagyobb esélye megérkezni. És ezt a döntést, kapaszkodj meg, nem egyenként hozza meg minden foton, hanem mintha valami kollektív bölcsesség hatná át az egész mezőt. De nem valami tudatos döntésről van szó. Egyszerűen csak a valószínűségek összeadódása és kioltása alakítja ki a végső eredményt. Vagyis a fény nem megy valahová. A fény, pontosabban a foton, lehetőségek hálózata. És amikor megérkezik, az már egyfajta eredmény, nem pedig egy útvonal története. És ez az egész azt jelenti, hogy a világ, amit látunk, nem egyértelmű, nem is determinisztikus. A valóság statikus keretei helyett
inkább egy dinamikus, valószínűségi mezőben élünk, ahol minden pillanatban újra és újra kiszámítódik, mi a legvalószínűbb kimenet. Ez a kvantum elmélet fényről szóló része. A QED, azaz a kvantum elektrodinamika egyik legmélyebb üzenete. Nem tudhatjuk biztosan, mit fog csinálni egyetlen foton, csak azt, hogy mi valószínű. És ezt nem azért, mert nem tudjuk pontosan mérni, hanem mert nincs is egyetlen útvonal. Csak valószínűségek vannak. Szóval, amikor legközelebb belenézel a tükörbe, tudd, amit ott látsz, az nem csak a tükörképed, hanem a fotonok milliárdjainak kollektív statisztikai döntése. Egy kvantumos játék végeredménye, amit a természet játszik, és mi csak megfigyeljük a győzteseket. És ez még csak a kezdet. Hogyan magyarázza a kvantummechanika a fényt? Mi az a valami, ami néha hullámként terjed, néha részecskének viselkedik, de közben egyik sem, és mindkettő egyszerre? Nos, ha most épp a fényre gondoltál, jó nyomon jársz. Ebben a részben mélyebbre merülünk a kvantumlogika zavarba ejtő világába, és megnézzük, hogyan is működik valójában a fény, a foton, minden klasszikus intuíciót semmibe véve. Képzeld el, hogy egy aprócska labdát dobsz el. A klasszikus fizika gyönyörű pontossággal meg tudja mondani, hol lesz egy adott időpillanatban. Ha elég pontosan ismered a kiindulási helyet és a sebességet, akkor a mozgás jövője gyakorlatilag kőbe van vésve. Ez a determinizmus, a newtoni világ szabálya. A kvantummechanika viszont úgy játszik, mint egy kamasz, aki nem hajlandó betartani a szabályokat, de közben mindig nyer. Ahelyett, hogy azt mondaná, a foton itt lesz, csak annyit hajlandó mondani. Hát elég nagy az esélye, hogy itt lesz, de amúgy máshol is lehetne. És itt jön be Feynman zsenialitása. Ő azt javasolja, hogy képzeljük el a fotont nem mint egy kis golyót, hanem mint egy lehetőségek rendszerét, ahol minden egyes útvonal egy kis iránytűt kap, egy nyilat. Ez a nyilacska, vagy ahogy Feynman mondja, valószínűségi amplitúdó, egy olyan vektor, amelynek van hossza, ami az esélyt jelképezi, és van iránya, ami az időzítést, a fázist mutatja. Ezeket a nyilakat úgy kell összeadni, mint vektorokat. Ha több útvonalnyila ugyanabba az irányba mutat, megerősítik egymást. Ha össze-vissza, akkor kioltják egymást. Így működik az interferencia, és nem csak a klasszikus értelemben. Vegyünk egy egyszerű példát. Van egy fényforrásod, egy tükör és egy detektor. A fény elindul a forrástól, visszaverődik a tükörről, és eljut a detektorig. Képzelj el most minden lehetséges útvonalat, amit a foton bejárhat. Nem csak az egyenes vonalat, hanem az összes őrült kacskaringót is, akár azt is, ami kikerül a szobából, átmegy a plafonon, majd visszatér. Minden útvonal kap egy nyilat. Ezeket összeadod, és az eredmény megmondja, hogy mekkora az esélye annak, hogy a foton tényleg megérkezik. És ez működik. Nem csak elméletben, hanem elképesztően pontos mérések szerint is. A kvantumelektrodinamika ugyanis a világ legpontosabb elmélete. Olyan precízen jósolja meg a kísérletek eredményeit, hogy ha New Yorktól Los Angelesig mennél autóval, és ekkora pontossággal mondanád meg az út hosszát, akkor maximum a hajad szélességét tévednéd el. Ez nem költői túlzás, hanem konkrét tény. De talán még izgalmasabb, hogy ez a nyilacska játék lehetővé teszi, hogy teljesen új szemmel nézzünk a valóságra. A világ nem úgy működik, hogy a fény innen ide megy, kész, hanem úgy, hogy a foton minden lehetséges úton próbálkozott, és az összes lehetőség együttesen határozta meg a végső eredményt. Ez az összegzés elve, a kvantummechanika egyik legmélyebb alapelve. És hogy mi történik, ha egy új akadály kerül a foton útjába, vagy ha egy extra tükör jelenik meg a rendszerben, akkor az egész nyilacska rendszert újra kell számolni. És ez az új helyzet új interferencia mintát eredményez. A valóság tehát nem statikus, hanem folyamatosan újra számolódik.
A legapróbb változás is új valószínűségeket hoz létre. Ez az, amit Feynman olyan lenyűgözően tanított, hogy a fény és a kvantumvilág egésze nem csak furcsa, hanem mélyen logikus, csak más logikát követ. Egy olyan világ logikáját, ahol nem történnek dolgok, hanem lehetséges kimenetek léteznek, és ezek közül némelyik jobban sikerül a természetnek, mint mások. Szóval, amikor legközelebb felkapcsolod a lámpát, és a fény eléri a falat, több milliárd lehetőség közös tánca történt meg éppen. És a fal csak az, ami végül nyert ebben a kvantumlottón. Mi történik, amikor a fény visszaverődik? Mi az oka annak, hogy egy tükör képet mutat rólunk, míg egy fekete kartonlap elnyeli a fényt? Mi történik valójában, amikor a fény visszapattan? És vajon tényleg egyenes vonalban verődik vissza, ahogy azt az iskolában tanultuk? A klasszikus fizika azt tanítja, ha egy fénysugár beesik egy sima felületre, akkor a visszaverődési szög pontosan megegyezik a beesési szöggel. Ez jól hangzik, és a gyakorlatban egész szépen működik. De amikor a dolgokat atomi, kvantumszinten kezdjük vizsgálni, a történet azonnal sokkal izgalmasabb lesz. Mert a fény, vagyis a foton nem csak egyetlen irányból érkezik, és nem csak egy útvonalat próbál ki. Feynman egyik legismertebb gondolata-kísérlete az volt, hogy vegyünk egy tükröt, és nézzük meg, hogyan verődik vissza róla a fény. De ne egy klasszikus sugarat képzeljünk el, hanem egy fotont. Egyetlen darabot ebből az alapvető energiacsomagból. Ez a foton nem csak egy úton próbálkozik, hanem minden lehetséges úton. Még olyan útvonalon is, ami görbe, kanyargós, teljesen észszerűtlen, csak a kvantumlogika szerint lehetséges. Minden ilyen lehetséges útvonalhoz hozzárendelünk egy kis nyilat, egy valószínűségi amplitúdót. Ez a nyíl egy bizonyos irányba mutat, és egy bizonyos hosszúságú. Amikor ezeket a nyilakat, vagy nevezzük őket kvantumiránytűknek, összeadjuk, akkor az interferencia révén némely útvonalak kioltják egymást, mások pedig megerősítik. A végeredmény egy nagyon pontos minta, amely megmutatja, merre is tűnik úgy, hogy a foton visszaverődik. És mi jön ki ebből a nagy nyilazásból? Az, amit a klasszikus fizika eddig is mondott, a beesési szög egyenlő a visszaverődési szöggel, de csak az jön ki, mert az a legvalószínűbb. A többi útvonal is kipróbálódik, de végül ezek kioltják egymást. Vagyis nem arról van szó, hogy a foton kiválasztja a helyes utat. Inkább arról, hogy a természet kiszámolja az összes lehetőséget, és az eredmény a legvalószínűbb út lesz. Az, ahol az összes kis nyilacska szépen összehangolódik. És most kapaszkodj meg, ez nem csak sík tükrökre igaz. Akkor is működik, ha a tükör görbe, ha a felszín egyenetlen, sőt, ha a fény többször is visszaverődik. A kvantumnyilak minden esetben működnek. Minden újabb akadály, tükör vagy szög csak újabb réteget ad hozzá a nyilak összegzéséhez, de az alapelv változatlan. Minden lehetőséget számításba kell venni egyszerre. És mi történik, ha egy nem teljesen sima felületre érkezik a foton? Olyankor az interferencia minta már nem lesz olyan tiszta. A különböző útvonalak nyilai nem mindig fognak szépen egy irányba mutatni. A kioltás és erősítés nem lesz olyan drámai, így a visszaverődés is szórtabb lesz. Ezért nem látjuk a tükörképünket egy fehér papírlapon. És ezért szóródik szét a fény a homokos tengerparton. Mindez azt is jelenti, hogy amikor egy fényes tárgyon megcsillan a napfény, az nem csak esztétikai látvány, hanem egy kvantumlogikai csoda. A természet épp akkor hajt végre több milliárd kis valószínűségi összeadást, és a végeredmény az, amit mi csillogásnak hívunk. A legszebb az egészben talán az, hogy mindez a visszaverődés nem egy fizikai ütközés, nem egy labdaszerű lepattanás. Nincs semmiféle tényleges visszapattanás, csak lehetőségek, valószínűségek és azok különleges kombinációi. Egy foton nem koppan vissza, mint egy golyó. Egyszerűen nem történik semmi, kivéve azt,
hogy az elmélet szerint megnő az esélye annak, hogy ott jelenik meg, ahol klasszikusan is várnánk. És ez az, ami miatt a kvantumfizika olyan őrületesen izgalmas, mert újra és újra bebizonyítja, amit valóságnak hiszünk, az csak a legvalószínűbb eredmény egy sokkal gazdagabb, rejtettebb világban. A fény visszaverődik, de nem úgy, ahogy eddig gondoltuk, hanem úgy, hogy közben minden más lehetőséget is figyelembe vesz. És csak végül, csak utólag, csak a statisztika kegyéből úgy tűnik, mintha a legegyszerűbb utat választaná. De ez csak a felszín. Az igazi fényjáték még csak most kezdődik. Miért látunk színeket és csillogást? Hogyan lehetséges, hogy egy szappanbuborék szivárványszínben pompázik, miközben maga a buborékfal majdnem teljesen átlátszó? Miért csillog az olajfolt az aszfalton? És miért tűnik úgy, mintha a galambnyaka minden irányból más színű lenne? A válasz nem a festékben, hanem a fény útjaiban. Pontosabban a fény lehetséges útjaiban rejlik. A fény csillogása, a színek játéka, a szivárványszerű villanások. Ezek nem attól vannak, hogy a fény maga színes lenne. A fény valójában energiacsomag, amit fotonnak hívunk, és ami az emberi szem számára csak akkor válik színessé, ha meghatározott hullámhozban érkezik. De amikor egy vékony rétegen, például egy buborékhártyán vagy egy olajfilmen halad át, valami különös történik. A fény több különböző útvonalat járhat be egyszerre, és ezek az útvonalak egymással összebeszélnek. Képzelj el egy fényrészecskét, egy fotont, amely rátalál egy hajszálvékony hártyára, mondjuk egy buborékra. Mit tehet? Visszaverődhet a hártya első felszínéről. Ez az egyszerű út. De akár át is hatolhat a hártyán, majd a másik oldalon verődhet vissza, és utána léphet ki belőle. Ez már egy másik út. És mivel kvantumszinten vagyunk, nem kell eldöntenie, melyiket választja. Mindkettőt megpróbálja egyszerre. És ez a két út, meg persze az összes többi hasonló alternatíva kis nyilacskákkal, vagyis valószínűségi amplitúdókkal írható le. Ezeket össze kell adni, pontosabban vektorosan kell összesíteni, figyelembe véve a foton időzítését, azaz a fázist. A két út különböző hosszúságú, így a nyilak nem ugyanabban az irányba mutatnak. A végeredmény interferencia. Ha a két nyilacska hasonló irányba mutat, megerősítik egymást, így az adott szín az adott hullámhoz felerősödik. Ha viszont a nyilak ellentétes irányba állnak, akkor kioltják egymást, az a szín eltűnik. A buborék tehát nem egy színes tárgy, hanem egy élő kvantumszűrő, amely adott színeket erősít, vagy épp elnyom, attól függően, milyen szögből nézzük, mekkora a hártya vastagsága, és mennyi idő alatt térnek vissza a különböző fotonok. Ez az oka annak is, hogy egy olajfolt a járdán szivárványszínű. Nem azért, mert az olaj maga színes, hanem mert az olajréteg vastagsága változó, és emiatt más és más színeknél történik meg az interferencia. Egy kicsit vastagabb rétegnél például a kék és a zöld erősödik meg, máshol a piros és a sárga. A különbség gyakran csupán néhány nanométer, vagyis 1000-szer kisebb, mint egy hajszál vastagsága. Mégis teljesen megváltoztatja azt, amit látunk. És ez még nem minden. Ha egy tollazat vagy egy rovarpáncél mikroszerkezete rendszeres, akkor ezek a parányi struktúrák ugyanezen az elven működnek. A fény visszaverődésekor különböző színek interferálnak, attól függően, milyen szögből nézünk rá. Ezért színjátszó a pávafark, a galambnyak vagy a csillogó bogárháton a fény. Ezek a jelenségek nem a festékből jönnek, hanem a szerkezetből. Ezt hívjuk strukturális színezésnek. És most jön a poén. Ezek a színjátszások csak akkor történnek meg, ha van elég koherens fény. Ezért van az, hogy napfényben jól látjuk a buborék színeit, de szórt fényben már nem. A különböző útvonalak nyilacskái ilyenkor már nem mutatnak elég jól meghatározott irányba. A minta összemosódik, a fény szétesik.
Ez a kvantumlogika tehát nem csak a laboratóriumok játéka. Ott van minden szappanbuborékban, minden tócsán, minden szivárványban, amit csak látsz. A színek, a csillogás, a ragyogás, ezek nem dolgok. Ezek következmények. A természet kiszámolta a valószínűségeket. Mi pedig csak nézünk és ámulunk, mintha varázslat történt volna. Pedig nincs itt semmi mágia. Csak a világ legpontosabb és legfurcsább fizikája működik épp. A kvantum elektrodinamika és a buborék szivárványa az csak a fény döntéseinek tánca egy üveghártyányi színpadon. Hogyan működik a törés? Miért hajlik meg a fény, amikor vízbe lép? Mi történik, amikor egy üveglap mögött a kanál eltörik? És miért halad lassabban a fény az üvegben, mint a levegőben, ha egyszer a foton mindig fénysebességgel utazik? Nos, itt újra ki kell dobni minden régi elképzelést a kukába, és beleállni a kvantumlogika sűrűjébe, mert a fénytörés az a jelenség, amit mindenki lát, amikor egy szívószál megtörik a pohárban, valójában egy összetett kvantuminterferencia jelenség. És az, hogy végül megtörik a fényútja, nem egy fizikai kényszer eredménye, hanem a valószínűségek összjátéka. Kezdjük azzal, amit klasszikusan tudunk. A fény az egyik közegből a másikba lépve megtörik. Ha levegőből vízbe ér, akkor lehajlik a felszínhez képest. Ha vízből levegőbe, akkor visszahajlik. Ez a jelenség az úgynevezett Fermat-elv alapján ismerős. A fény mindig azt az útvonalat választja, amin leghamarabb ér a célba. De várjunk csak, honnan tudja a fény, melyik út a legrövidebb időben? Itt lép be a kvantumelektrodinamika, a QED teljes ereje. Feynman szerint a foton nem tudja, melyik út a leggyorsabb. Minden lehetséges utat kipróbál egyszerre. Az egyeneset, a görbét, a teljesen őrültet is. Minden út kap egy nyilacskát, amely az időtől, az útvonal hosszától és a közeg tulajdonságaitól függően forog. Azokat az útvonalakat, ahol a nyilak nagyjából ugyanabba az irányba mutatnak, vagyis ahol az időbeli különbség minimális, a természet megerősíti. Minden más lehetőséget kiolt az interferencia. És mitől lesz hosszabb az útidő például egy üveglapon keresztül? Attól, hogy a foton ugyan fénysebességgel halad a vákuumban, de amikor belép az anyagba, például üvegbe vagy vízbe, akkor ott kölcsönhatásba lép az anyag részecskéivel, főleg elektronokkal. Mintha megmegállna, mint egy autós, aki gyakran megáll piros lámpánál, majd újraindul. Az eredmény kívülről úgy látjuk, mintha a foton lassabban haladna. Ez a lassulás. Tehát nem a foton valódi sebességének csökkenése, hanem az a következmény, hogy sok kis mikrointerakcióval meghosszabbodik az áthaladási idő. És a QED ezt nem úgy számolja ki, hogy mennyi a törésmutató, hanem úgy, hogy összeadja az összes lehetséges kvantumút nyílait. A végső minta, az interferencia eredménye az, hogy a fény letér az eredeti irányról, vagyis megtörik. Ráadásul a fénytörés mértéke függ a fényhullám hosszától is. Ezért bontja szét a prizma a fehér fényt szivárvánnyá, mert minden szín, vagyis minden hullámhossz másképp érzékeli a közeg tulajdonságait. A kék fény jobban megtörik, a vörös kevésbé. Ez a diszperzió, a különböző színek különböző kvantuminterferenciája. De van itt még valami nagyon különös. Feynman egyik bravúrja az volt, hogy rámutatott, a fény nem csak úgy dönt, hogy merre halad, hanem folyamatosan újra számolja, hogy melyik útvonal a legvalószínűbb. Ha például megmozdítasz egy üveglapot, akkor az egész interferencia minta újra rendeződik. Minden foton újra gondolja, merre érdemes haladnia. Ez nem tudatos döntés, csak a természet kvantumstatikai algoritmusának eredménye. A törés tehát nem egy egyenes vonal meghajlása, hanem a lehetőségek újra kalibrálása. Egy kvantumos optimumkeresés, amelynek végeredménye a klasszikus eltört kanál látványa. Az egész mögött nincsenek láthatatlan erők,
sem anyagellenállás. Csak nyilak, valószínűségek, és a természet azon képessége, hogy mindig a legkoherensebb eredményt produkálja, még akkor is, ha ez egy szivárbány a padlón, vagy egy megtört ceruza a pohárban. És amikor ezt megérted, rájössz, a világ, amit látsz, nem egy kemény, éles körvonalakkal rajzolt térkép. Inkább egy finoman hangolt statisztikai kórus, amelyben a fotonok, mint apró szólisták, mind megpróbálnak beénekelni a legvalószínűbb útra. És a fénytörés, az csak a természet válasza arra a kérdésre, hogyan jutok el A pontból B-be úgy, hogy közben minden más lehetőséget is figyelembe vettem. Hogyan mérik a részecskék az időt? Lehetséges, hogy egy foton tudja, mikor érkezik meg? Vagy hogy egy elektron figyelembe veszi, mennyi időt tölt egy adott útvonalon? És mit is jelent valójában az, hogy a természet időt mér? Amikor azt mondjuk, hogy valami gyors vagy lassú, azt mindig az időhöz viszonyítjuk. Az óránkhoz, a pulzusunkhoz, a busz indulásához. De a kvantumvilágban nincs karóra, nincs ketyegő óramutató. Ott az idő nem egyenletesen folyó, hanem inkább egy fázisváltozás. És ezt a fázist, ezt a finom idő jellegű eltérést a természet valahogy mindig figyelembe veszi. Feynman zseniális ötlete az volt, hogy a fotonok mérik az időt, de nem úgy, mint egy stopper, hanem úgy, hogy a nyilacskáik forgása kifejezi az időtartamot, amit az adott útvonalon töltöttek. Minél hosszabb ideig tart az út, annál többet forog a nyíl. Ez a forgás, ez a fázis pedig meghatározza, hogy az adott útvonal beleillik-e az interferencia mintába, vagy sem. Képzeljük el, hogy egy foton különböző utak közül választhat. Mindegyik út más hosszúságú, tehát más ideig tart. A foton minden lehetséges útvonalhoz rendel egy nyilat, ami az idő függvényében elforog. Ha két útvonalhoz tartozó nyilacska nagyon különböző irányba mutat, akkor az interferenciájuk kioltja egymást. Ez azt jelenti, az adott útvonal nem valószínű. Ha viszont a nyilak hasonló irányba mutatnak, akkor azok megerősítik egymást, és az útvonal nagyon is esélyes lesz. Ez a nyilak forgása tehát maga az idő. Nem naptári értelemben, hanem kvantumkoherencia szempontjából. A természet nem nézi az órát, összeveti a fázisokat, és így derül ki, hogy egy adott útvonal belefér-e az univerzum logikájába. Ez nem csak a fényre igaz, hanem minden más részecskére is. Egy elektron például, amikor egyik pontból a másikba halad, szintén minden lehetséges útvonalat végigpróbál, és mindegyik útvonalhoz tartozik egy fázis. De amíg a fotonnál ez a fázis az idő múlásához, az útvonal hosszához kötött, addig az elektronnál a tömeg is bejátszik. Az elektron tömege miatt a nyilacska más ütemben forog, mint a fotoné. Ez a különbség az oka annak is, hogy a fény sosem lassít, legfeljebb látszólag, míg az elektron valóban eltölt időt egy adott útvonalon. A fény tehát nem időzik a közegben, csak újra és újra összeadja az időfázis nyilait. Az elektron viszont érzi a tömegét, így az ő nyilai másként viselkednek. És most jön a varázslat. Ha megpróbálunk belenyúlni ebbe a folyamatba, például úgy, hogy mérni kezdjük, merre megy a foton, akkor az egész interferencia minta szétesik. A nyilat többé nem fognak koherensen összeadódni, mert az időbeli bizonytalanság megszűnik. A mérés aktusa ugyanis kiszedi a kvantumvilágból a lehetőségeket, és egyetlen valóságra redukálja őket. Ez az úgynevezett kvantumdekoherencia, amikor az univerzum már nem játszik, hanem dönt. Szóval, amikor azt mondjuk, hogy egy foton átér a célhoz, az nem azt jelenti, hogy végigrohant egy úton, mint egy sprinter. Inkább azt, hogy minden útvonalon végigrezgett, minden lehetőséget kipróbált, és azok az útvonalak, amelyek időben jól hangoltak voltak, megerősítették egymást, a többiek pedig elnémultak. És ez egy lenyűgöző következményhez vezet.
Az idő a kvantumvilágban nem valami külső paraméter, hanem maga a részecske viselkedésének része. Egy részecske úgy tudja, mennyi idő telt el, hogy mennyit fordult a saját nyilacskája. És ez a forgás, ez a fázis az, ami az egész világ működését meghatározza. Úgyhogy amikor egy foton megérkezik a célhoz, ő nem késik vagy siet. Ő egyszerűen csak a legkoherensebb úton járt. És az idő az nem mást jelent, mint a nyilak forgásának ritmusát, egy kozmikus óramű fogaskerekeinek táncát, amiben minden részecske maga a mutató. Mi az elektron szerepe az egészben? Ha a fény részecskéi, a fotonok ennyire különösen viselkednek, akkor vajon mi a helyzet az elektronokkal? Csak ülnek a székükben, és nézik, ahogy a fotonok fényjátéka zajlik, vagy nekik is van egy szerepük ebben a kozmikus előadásban? Az igazság az, hogy az elektron nem csak egy passzív néző. Ő maga is szereplő, sőt, néha főszereplő. Amikor például a fény kölcsönhatásba lép az anyaggal, visszaverődik, elnyelődik, vagy épp kibocsátódik, az mindig elektronokhoz kötődik. Ezek az apró töltött részecskék nem csak a villamos áram főszereplői, hanem a fény és az anyag kapcsolattartói is. Ők a kvantumfizika diplomata ügynökei. Minden fontos megbeszélésen ott vannak, és csendben, de határozottan formálják a dolgok menetét. Nézzük meg például, hogyan verődik vissza a fény egy tükörről. A foton nem csak úgy lepattan a fényfelületről, mint egy gumilabda. Nem is ütközik semmivel. Ami történik, az sokkal finomabb és sokkal lenyűgözőbb. A foton megérkezik, és ott találkozik a fém szabad elektronjaival. Ezek a fémben lazán kötött elektronok, mint például az alumínium vagy az ezüst esetében, képesek könnyedén válaszolni a fény elektromágneses terére. A foton tehát nem lepattan, elnyelődik, de csak egy pillanatra. Az elektron megmozdul, rezeg, mintha kapott volna egy kis lökést. Majd visszabocsát egy másik fotont, amely az eredetivel azonos energiájú, és pontosan olyan szögben indul tovább, mintha csak visszaverődött volna. A visszaverődés tehát egy elektron közvetítésével történik. Ez az elektron-foton interakció mindenütt jelen van. Ha egy anyag elnyeli a fényt, az azt jelenti, hogy az elektronok a beérkező foton energiáját átveszik, és magasabb energiaszintre ugranak. Ha pedig egy anyag kibocsát fényt, mondjuk egy izzóban vagy egy fluoreszkáló csőben, az azt jelenti, hogy az elektron visszaugrik alacsonyabb energiaszintre, és közben kibocsát egy fotont. Az elektron tehát a fény születésének és halálának tanúja. És nem csak tanúja, hanem aktív résztvevője is. De Feynman tovább megy ennél. Azt mondja, az elektron sem csak egy kis golyó, ami valahol van. Ő is minden lehetséges útvonalat kipróbál. Sőt, az elektron sokkal izgágább a fotonnál. Tönege van, töltése van, és ezek miatt a nyilacskái, a valószínűségi amplitúdói sokkal bonyolultabban forognak, míg a foton nyila szépen egyenletesen körbe-körbe forog. Az elektron nyila kaotikusan tekereg, és éppen ez adja a kvantum elektrodinamika teljes erejét. Amikor tehát egy foton interakcióba lép egy elektronnal, például visszaverődik egy fémfelületről, vagy szóródik egy részecskén, akkor ez a találkozás a koédri legapróbb részletekig szabályozott táncát indítja be. Minden mozdulat, minden szög, minden energia, minden időpillanat nyilacskák millióinak összjátéka. És ezekből a kis tánclépésekből áll össze a fény viselkedése. De ne gondoljuk azt, hogy ez csak elmélet. Ez a leírás annyira pontos, hogy a QED számításai a valaha volt legpontosabbak a fizika történetében. Egy elektron mágneses momentuma, vagyis apró mágneses hatása, például annyira precízen kiszámítható ezzel az elmélettel, hogy ha a mért érték és a számított érték között eltérés van, az 10 a -12 nagyságrendű. Ez olyan, mintha egy gólctálya teljes hosszában tévednél egyetlen atomnyi távolságot.
És miért fontos ez? Mert ha az elektron nem úgy viselkedne, ahogy a QED jósolja, akkor a világunk darabokra esne. Nem lenne fény, nem lenne kémia, nem lenne anyag, nem lenne élet. Az elektron tehát nem csak egy kis kószatöltés, hanem a valóság egyik építőköve, a fény nagyjátékának karmestere. Szóval, amikor azt mondjuk, hogy világít a lámpa, az nem más, mint elektronok és fotonok kvantumtánca. Egy csendes, de tökéletesen koreografált balett, amit sosem látunk, de amiben minden egyes szempillantás részt vesz. Mit jelent mindez a valóság természetére nézve? Mi következik abból, hogy a fény minden lehetséges útvonalat végigpróbál? Mit jelent az, hogy egy foton nem dönt, csak esélyt ad? És ha az elektron is csak valószínűségeket követ, akkor vajon mi az, amit mi valóságnak hívunk? Ha végig gondoljuk mindazt, amit eddig megtanultunk, az eredmény legalább olyan megrázó, mint amilyen gyönyörű. A világ, amit érzékelünk, a tükröződés, a törés, a színek és a ragyogás, valójában nem egy egyszerű fizikai valóság, hanem egy finoman hangolt valószínűségi mező eredménye. Egy olyan tér, ahol minden részecske, minden foton és minden elektron egy kozmikus kottából játszik. De nem hangjegyek szerint, hanem valószínűségi nyilak alapján. Richard Feynman nem pusztán elmagyarázta a kvantum-elektrodinamikát. Ő mutatta, hogy hogyan lehet egy furcsa, bizonytalanságon alapuló elméletből egy pontos, kiszámítható rendszert alkotni. És a legnagyobb fordulat, ez az egész rendszer működik. Nem úgy nagyjából, nem megközelítőleg, hanem a világ legpontosabb fizikai modelljeként. A foton nem halad, hanem lehetőségeket kínál. Az elektron nem választ irányt, hanem interferenciát okoz. A visszaverődés nem lepattanás, a törés nem meghajlás, a színek nem festék, az idő nem ketyegés. Ezek mind csak eredmények, következmények, a kvantumvilág válaszai a természet összes feltett kérdésére. És mi ebben az emberek szerepe? A megfigyelőé. De nem olyan értelemben, hogy az ember megfigyel, tehát a világ létrejön. Ez félreértés lenne. Inkább úgy, mi megtanulhatjuk, hogyan viselkedik a természet, de nem úgy, hogy megmondja, hanem úgy, hogy megmutatja. A fény viselkedése, az elektron tánca, a foton nyilacskái. Ezek a természet nyelvei. Mi pedig megtanulhatjuk ezt a nyelvet. És ha megtanuljuk, akkor megértjük. A világ nem azért érthető, mert egyszerű, hanem mert konzisztense. Minden furcsaság, minden ellentmondás csak addig az, amíg meg nem tanuljuk a szabályokat. Feynman szerint a tudomány legnagyobb erénye nem az, hogy mindent tud, hanem az, hogy felmeri vállalni, amit nem tud. A kvantum-elektrodinamika nem válaszolja meg, miért működik így a világ. Csak azt mondja meg, ha így viselkednek a részecskék, akkor ez lesz a következmény. És ez a becsületesség teszi nagyjá. Mert a világ talán nem úgy van megtervezve, hogy az emberi logika kényelmesen elférjen benne. De az emberi kíváncsiság, nos, az mindenen áthatol. És a QED, ez a szédítően pontos, de filozófiailag zavarba ejtő elmélet nem csak azt mutatja meg, hogyan verődik vissza a fény a tükörről, hanem azt is, milyen egy világ, ahol semmi sem biztos, csak a valószínűség, és mégis minden működik. Ez a világ nem mechanikus képezet, inkább egy hatalmas, finoman hangolt szimfónia, ahol minden egyes részecske a maga nyílával próbálja eljátszani a valóság következő hangját. És mi, emberek, mi vagyunk azok, akik hallgatjuk ezt a zenét, és néha megértjük a dallamot. Csak egy pillanatra. De az a pillanat, az maga a tudomány. És talán ez a legfontosabb tanulság. A valóság nem olyan, amilyennek gondoltuk, hanem olyan, amilyennek megértettük. És ez a megértés, ha elég bátrak vagyunk hozzá, közelebb vihet minket ahhoz, hogy valóban lássuk, mit is jelent a fény, és mit jelent az, hogy vagyunk. Nagyon köszönöm, hogy végighallgattad ezt a kalandos utazást a fény, a fotonok és az elektronok kvantumvilágában.
Remélem, sikerült közelebb hozni hozzád azt a lenyűgöző rendszert, amit Richard Feynman olyan szenvedéllyel és játékossággal mutatott be a világnak. Ha bármi gondolat megmozdult benned, kérlek, írd le kommentben, kíváncsi vagyok, te hogyan látod ezt a különös valószínűségekből szőtt valóságot. Ha szívesen támogatnád a csatornát, nézz rá a csatornatagsági lehetőségekre is, így nem csak plusz tartalmakhoz férhetsz hozzá, de segítesz abban is, hogy még több tudományos témát dolgozhassunk fel közösen. Ha tetszett ez a videó, és még nem tetted meg, iratkozz fel, és ne felejtsd el megnyomni a harangikont sem, hogy mindig értesülj az új részekről. És ha érdekelnek hasonló témák, a kvantummechanika, az idő, a valóság szerkezete vagy épp a világegyetem legmélyebb kérdései, akkor nézd meg a többi videót is a csatornán. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedesd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.